A Kánreg szakmai előadásainak rögzítését a talajmegújító gazdálkodás elkötelezett hívei, az Agrofutura, a Szerszia Farm és a Talajreform támogatta. I'm here to tell something about our farm. Most of my presentation will be about chickens and so laying hens and meat chickens. Tilán Szlovéniából érkezett, és elsősorban a saját gazdaságáról fog beszélni, annak is egy olyan aspektusáról, hogy elsősorban ugye ő csirkékkel, húscsirkével és tojótyúkokkal foglalkozik, és ezeknek a tartásáról fog beszélni nekünk egy kicsit. But first I have to set the context a bit to explain where I come from, and so you will understand better what we do. Először azonban megpróbálja kontextusba helyezni, azért, hogy megérthessük, hogy ő honnan jön, és hogyan is indult ez az egész, tehát hogy hogyan jutott el odáig, ahol jelenleg tart. First, something about myself. I am a farmer. I'm a farmer since 2016. I was not a farmer before. By education, I have a university degree in archaeology. Tilán 2016 óta gazdálkodik, de amúgy nem az agrárium területéről érkezett. Egyetemi végzettsége van, de ő eredendően archeológus, régész. I have a few functions in non-profit organizations or non-government organizations in Slovenia. So these are my functions. I'm the vice president of our regional organic association. I'm a founding farmer of a wide European network of regenerative farmers. So I was until recently the only one from Slovenia. You have now 4 from Hungary in this organization. And I am also a co-founder of our national Slovenian regenerative organization. Tilán több tisztséget is betölt különböző civil szervezetekben, többek között alelnöke a szlovén ökológiai gazdálkodók szervezetének. Szlovéniában ő volt az alapító gazdálkodója ennek a regeneratív mezőgazdaság európai szövetségének, aminek most már ugye vannak magyar tagjai is, és mellette a társ alapítója ennek a szövetségnek a szlovéniai ágának. Yeah. I have to say this, I was in Hungary 4 times this year. I was not here for 30 years before, 30 years last time, but I was in a holistic management comprehensive course in spring with some very nice Hungarian people that I met here. Tilán azt említi meg, hogy 30 évig nem járt Magyarországon, idén viszont több alkalommal is részt vett ugye ezen a holistic management képzésen, amit a Táncoskert szervezett. Többünkkel is, többek között Jánossal és velem is innen van az ismerettsége. These were our mentors there. Az oktatóink. So to explain where in Slovenia do I come from, you can see here on the map, this is the pointer, right? Yeah. So here is the Hungarian border, and I come from a place very near the Alps, near the Austrian and Italian border. Ezen a térképen látható, hogy hol van Tilán gazdasága, honnan jön, ahogy önök is láthatják, tehát elég közel van az Alpokhoz, mind az osztrák, mind pedig az olasz határhoz. So we are in a relative flat place because this is still what is called Ljubljana Basin, but it is surrounded by over 2000 meter high mountains. Ez egy viszonylag lapos terület, de ahogy a képen is láthatok, could you put back the picture, please? Thank you. Tehát ahogy a képen is látható, azért eléggé magas hegyek, 2000 méter magas hegyek övezik. And you said the Ljubljana Basin, that is like... Tehát ez a Ljubljanai medence.
So this is how our farm looks like. With the red, you can see our plots, what we are renting or that we own. Ezen a képen lényegében a gazdaság szerkezetet láthatják, ugye amik pirossal vannak, azok a táblák, ami vagy a gazdaság birtokában van, vagy pedig Tilenék bérelik. Because I couldn't, we came into farming very late, 2016. I couldn't choose the land, or I didn't have land for my family. Mivel elég későn kezdtek el gazdálkodni, tehát 2016-ban, így Tilennek nem igazán volt lehetősége arra, hogy megválogassa a területeket, hanem azon gazdálkodik, amint tudott. Ráadásul ugye családilag se hoz mezőgazdasági területeket, ezeket sikerült szereznie. So to set the context further, because it is important for some of the things we do, I have to explain this. 5 kilometers from my farm, one of the most famous lakes in Slovenia, that is Lake Bled. There's this river here, is the river Sava, and there is historic town of Radovljica here. So it is a quite touristic area of Slovenia. Csak hogy egy kicsit szélesítsünk a kontextuson, maga az a terület, ahol Tirán gazdálkodik, tehát az ő gazdaságától nagyjából 5 kilométerre található a Bledi tó, ami egy kifejezett turista attrakció. Itt folyik a Száva folyó is, és itt van ez a szintén turizmus szempontjából fontos kis település. What's the name of Radovljica. Radovljica. It's not big, it's only 5,000 people. But the important thing is, in the radius of 15 kilometers lives about 50,000 people, roughly, or 20 kilometers. That is like being in the middle of Kaposvár. Yeah? Viszont ami szintén fontos, hogy egy ilyen 15-20 kilométeres rádiuszon belül nagyjából 50 000 ember él, tehát egy olyan központi helyen helyezkedik el a gazdaság, ahol sok ember tud elérni, tehát körülbelül olyan, mint nálunk mondjuk Kaposvár, mint egy megyeszékhely. So this is the location of our house. It is not a traditional farmhouse, it is set in a semi-urban area, and our farm is all around. Ott, ahol a zöld háromszöggel jelölt pont van, ott van Tilenéknek a háza. Ez egy ilyen kertvárosi régióban lévő ház, tehát nem egy klasszikus gazdaság területén lévő ház, hanem egy ilyen kertvárosi régióban lévő. Something fell out there, but I'm going to try to. So this is some of the things that characterizes our farm. So we are very focused on the on regenerative farming and principles of agroecology and holistic management. We don't have any of our own equipment, so we are leasing most of it. 95% of land is also leased, because where I live, the land is very expensive. Pár információ magáról a gazdaságról. Ez ugye egy 15 hektáros gazdaság, ami Szlovéniában viszonylag nagynak számít. Viszont Tilen említette, hogy se a területek, se pedig a gépek, amivel ő műveli a gazdaságát, a gépek közül szinte semmi nincs az ő birtokában, tehát mindent bérel, és a területeknek is a 95%-át úgy bérli, tehát nem saját tulajdona, mert ez a régió, itt nagyon drága földet venni, ezért tudja így megoldani. And very importantly, when we started in 2016, we were not owning but operating with only 1 hectare of land, with a market garden, and today we are operating on 15 hectares, which is actually where I live, or in the majority of Slovenia,
it's twice the size of an average Slovenian farm. We have very, very small farms in Slovenia. 2016-ban 1 hektáron kezdett el Tilen gazdálkodni. Ezt a market gardenre mi a jó magyar szavunk? Egy ilyen biointenzív kertészetet folytattak, és hát most arra... Oh, thank you. I didn't know that that's the proper Hungarian term as well. És most arra 15 hektárra növekedett a gazdaság. Tilen is megemlítette, hogy ez nagyjából a kétszerese az átlag szlovén gazdaság méretnek. We have our farm separated in different areas, zones, so we are in not all of these plots at the same amount of time, and this is the plot we spend the most of our time. This is about 2.5 hectares, and we have there our market garden and all of our chickens, and we make perhaps 90% of the money there in this location. And just for interest, this one here is a high mountain pasture for our sheep, and it is on elevation of 1,600 meters. So, yeah. Tehát a zöld háromszöggel jelölt területen lényegében itt termelik meg a gazdaság profitjának a 90%-át. Ez egy körülbelül 2,5 hektáros terület, de ahogy a térképen is láthatják, ugye különböző, tehát a gazdaság egyes táblái azok eléggé szétszórtan helyezkednek el. Ami ott van fönn a hegyen, az egy 1600 méter magasan lévő hegyi legelő, mert Tilenék a csirkék mellett ugye juhtartással is foglalkoznak, és akkor a juhok ott vannak fönn, de maga a gazdaságnak a központja ez a 2,5 hektáros rész, itt van a biointenzív kertészet, és itt tartják a csirkéket is. So this is the 2 hectare plot it's our central plot. We have our market garden there, and just to see the landscape a bit. I can say something more. The landscape here, if we go back, the geology is mostly fluvial and glacier rubble in this part. So the ground is very porous, although we get about 1,600 millimeters of rain every year, but it goes down very fast. This one. Szóval ez egy kép a központi 2 hektárról, tehát a termelés nagy része történik, és if you go back to the map, please. The map, yeah. És itt a térképen meg az látható, hogy ugye maga a terület az lényegében olyan, mintha ilyen völgyszerűségben helyezkedne el. A talaj is viszonylag tápanyagban szegény, mert ilyen gletszer, üledék-szerű a talaj, és annak ellenére, hogy éves szinten, you said 600, yeah. 1600. 1600 mm csapadék esik éves szinten, ugye ez mind lerohant, lényegében az egész lefolyik. So now I will show you a few, because we have to hurry a bit. I didn't anticipate how is this going to go, but this is some of the photos of the market garden. We do very different vegetables. We have a wash station at home. And this is some of the specialty products that we do and sell for a lot of money. Tehát itt a képeken láthatták, hogy milyen zöldségekkel foglalkoznak. Magánál a gazdaságnál van egy készülék, amit ugye a zöldségek mosására használnak, és ezek azok a különböző speciális termékek, amiket árulnak. And our beds are all compost and wood chips, because wood chips between the beds are very readily available material, because we have a lot of forest and we decided for that. Tehát ugye
az ágyásokat, azokat komposztból készítik, és ahogy láthatták az egyik képen, nagyon sok faforgácsot, famulcsot használnak, mert nyilván ez náluk könnyen elérhető. So the three channels of our selling with Market Garden are CSA boxes, restaurants, and we have one organic shop that we deliver to every week. 3 értékesítési csatornájuk van, az egyik ez a dobozrendszer, közösség által támogatott dobozrendszer, akkor van egy üzletük, és a helyi éttermeknek is értékesítenek. So we collaborate with one restaurant that has a Michelin star in the historic town of Radolica, and with collaboration with them and with our local tourist bureau, last year we organized like a gourmet dinner in our garden. 6 course. Együttműködnek a Radovlicében egy Michelin csillagos étteremmel, illetve a helyi turisztikai irodával, és a tavalyi évben az ő szervezésükben tartottak egy 6 fogásból álló egy ilyen ebédet, amit a farm megismerését szolgálta. So this is my biggest love, sheep. They are ruminant animals. 3 years ago we wanted to introduce some ruminants in our farm, and we are in a breeding program of an indigenous variety of Jezersko-Solcsava sheep. In Austria it's called, because we share this breed with neighboring Austria. I will show you some photos of the... Hát ez az igazán nagy kedvenc állatfaja Tilennek, ugye a juhok, és amiket itt a képeken láthatnak, ez egy őshonos fajta, amivel osztoznak az osztrákokon. What's the name of the breed? Jezersko-Solcsava. It's here. Jezersko-Solcsava, így hívják magát a fajtát, és Tilen benne van ennek a tenyésztési programjában. So you recognize this sheep. They have a typical like glasses around their eyes, or they have also like tears. Mm-hmm. So this is very typical for this breed. And long ears and a very white nose. Ami nagyon jellemző erre a fajtára, az a szem körüli fekete kör, vagy néha olyan, mintha könnyezne itt a szem alatt, a hosszú fülek és az előreugró homlok. And they are a meat and wool breed, not milk sheep. Yeah? Ők elsősorban húshasznosítású fajta, illetve a gyapját hasznosítják. They go around our farm with a holistic plan, so like it's done here. Tehát egy ilyen holisztikus legeltetési terv alapján mennek körbe a gazdaságban ezek a birkák. We do winter grazing as well, because we get snow also. It's very nice to have some black sheep, so you can find them in the snow. Csinálnak téli legeltetést is, és nem árt, hogyha van fekete színű a juhok között, mert az könnyen megtalálni a hóban. They spend some time under a roof if we have really heavy snow, but mostly we try to keep them outside the whole winter. Van az állatoknak fedett beállója, hogyha nagyon ridegre, meg keményre fordulna az idő, de igyekeznek lehetőség szerint egész évben kint tartani őket. And now for the fun part, the main thing. So, because we started with vegetables and we had a market for vegetables already, it's a very good thing, we figured, to have eggs as well, because they sell themselves. If you already have customers with vegetables, and they are a really, really nice product to go.
Tehát mivel a zöldségekkel már volt egy vevőkörük, sikerült kialakítaniuk egy vevőkört, innen jött az ötlet, hogy jó volna mondjuk emellé tojást is tenni, és ezért szerezték be a tyúkállományt. So for egg-laying hens, we utilized the areas of the main plot of our farm where we don't have the market garden, and they were not utilized before. Tehát a tojótyúkok tartásához, ugye itt a központi területnek azon részeit hasznosítják Tilenék, amit korábban nem használtak, illetve amit a zöldségtermesztéshez, a market gardenhez nem használtak föl. And meanwhile, when we are grazing chickens here, we also put in some like permanent lanes with perennial trees and shrubs and things like that, for wait them to grow and be mature to harvest them later, maybe in 10 years' time. And in the meantime, between the rows, we're doing the chickens. Tehát mindamellett, hogy ezen a területen ugye a csirkék szabadon vannak, ki vannak nekik alakítva olyan területek, évelőkből, illetve bokrokból, fákból, ahol lényegében ugye a tojást le tudják rakni, és később ezeket a fákat, tehát ezek olyan fák, are these fruit trees? Yes, and berries and all, it's very mixed like agroforestry. Yeah. Tehát ezek többnyire gyümölcsfák, meg különböző bogyós gyümölcsösök, és később ezek is hasznosításra fognak You can a kerülni. bit see the lanes here. You can see. Itt a képen láthatják azokat, ami kifejezetten a fészkelésükhöz van They are kialakítva. 10 meters apart to utilize the space to make it the same all around the farm. So they are all 10 meters apart. És akkor ezek között ilyen 10 méterenként vannak kialakítva, és így lényegében ezt a köztes 10 méteres sávot is tudják hasznosítani. One is here, here, here. They are not mature, they are establishing, yeah? Tehát ezek még nem a végső, ezek még növésben vannak. But this is, you best see them from the air. So this was our start. We were giving this trailer. This was for free, cost €0. The owner wanted to take it away, so we converted it to a. We just put the floor out and made it bigger. So now it can take 150 laying hens. Tehát ezzel a trélerrel kezdték, amit ingyen kaptak, mert a tulajdonos ki akarta dobni, Tilenék átvették, és akkor egy kicsit átalakították, és 150 tojótyúk szállítására alkalmas. We put the nests outside because inside there's no space. And we put them an additional roof for shadow and in the event of rain, so they have a bit more roof. A fészkeket azokat kívülre teszik, mert belül nincsen elég hely, és akkor kapott egy plusz tetőt, illetve hát azt egy másik tetőt az árnyékoláshoz, illetve az eső elleni védelemhez, tehát hogyha esik, akkor az alá tudnak a tyúkok behúzódni. Here it is how it looks inside. So this is from the inside. They are nests, and we have a different design now, but they are like purchased for. És akkor ez magának a trailernek a belseje. The nests are outside. Sorry? The nests are outside. Yeah, this is the entrance to the nest. They are laying here, and the eggs come outside on the. Aha. Yeah. Tehát, hogy itt mennek be a tyúkok, itt tudják lerakni a tojást, viszont a tojások azok kijönnek. Tehát, Yeah, you can see it here. és akkor itt jönnek ki a tojások. And we have them on both sides. It is very important to balance, which is really difficult. You will see. Yeah, we move it with a Fiat Panda. It is much better than ATV you saw there because this one is also a family car. I can take
the chickens, and then I can take the children to the school. Először Tilen azt említette, hogy mivel ezek a kis szerkezetek, ugye, ahol kijönnek a tojások, mind a két oldalán vannak a trélernek, és azért ez egy komoly feladat, hogy kiegyensúlyozza, és hogy a saját családi autóval, ezzel a Fiat Pandával szokta szállítani, és akkor így két legyet üt egy csapásra, mert viszi a tyúkokat is, utána meg lecsatolja róla a trélert, és viszi a gyerekeket iskolába. Yeah, I was saying how important it is to balance it, because we have this terrain that is not even. You sometimes have to perform a bit of tricks, you know. Igen, és itt a képen láthatók azok a különböző házi megoldások, hogy hogyan lehet ezen a terepen kiegyensúlyozni magát ezt a trélert, hogy ne dőljön el sem erre, meg ne guruljanak el a tojások. You can see it here. It's yeah. We put also the name of our farm on it, so I thought it was important because we have a lot of visitors on our farm, so this is an important detail. Tehát rajta van a farmnak a logója, mivel elég sok látogatójuk van, tehát azért jó, hogyha így rögzül bennük, hogy milyen farmon vannak. And because we bring chickens very close to our garden, in the last few years we didn't have any problems with slugs. So because they eat them. És mivel nagyon közel viszik a tyúkokat magához a kerthez, ezért az elmúlt 2 évben egyáltalán nem volt problémájuk például a meztelen csigákkal, mert megették a tyúkok őket. So for netting we use 1 or 2 50-meter nets. It depends on how much area we want to graze. We move the chickens every 2 or 3 days, or sometimes if it's a lot of rain, every day. Tehát magának a háló kialakításához 1 vagy 2 15 méteres hálót használnak. Átlagosan 2-3 naponta mozgatják a csirkéket, viszont hogyha nagyon erős esőzések vannak, akkor naponta más helyre viszik őket. This is for a moment our energizer. This is the system for drinking because we have to move it as well. It's not the only energizer, it's one of the energizers that we use. This one is very portable. És akkor a képeken még azok a szintén hordozható eszközök láthatnak. Az egyik az itató, ugye a lenti képen, a fönti képen meg az akkumulátor. We try to give chickens sometimes very tall grass. We never cut it, the grass for the fence. We can trample it like this, and then we didn't have any problems. Tehát soha nem kasszálják a füvet a csirkéknek, van, amikor elég magas füvet kapnak, néha egy picit letapossák, de kasszálni egyáltalán nem kasszálnak. So this is our chickens' favorite ground. We have a lot of trees in some areas, and I think they are enjoying this one the most. This is like playground for them. És hát ez az a rész, amit a legjobban szeretnek, az erdős rész, ez olyan számukra, mint egy játszótér, de ahogy a videón is látható, hogy nagyon élvezik, hogy tudnak kapirgálni. So as my friend Miklos would say, this is my son. He's an automatic egg picking machine. Ahogy Tilen barátja Miklós mondaná, hogy ott a felső képen látható Tilennek a fia, ő az automatikus tojásbegyűjtő. And do you know about the economist Pareto, in Italian economist? Is the 80-20 rule. So 80% of the eggs will be in 20% of your nest, always. The chickens don't mind the rules of people. They have a natural rule.
Tilen hivatkozott egy olasz közgazdászra, Paretóra, a 80-20-as szabályra, hogy a tojásoknak a 80%-a az a fészkeknek a 20%-ában lesz megtalálható, tehát hogy így nem mindig veszik a tyúkok figyelembe az emberi szabályokat. So one important thing is our chickens are laying hens are not organic certified. Our vegetables are and our sheep are organic certified, chickens not, but we do give them organic certified feed. And the egg laying, it's 80% of average throughout the year. 80% chickens will, how is it called in English? Sorry, English is not my first language. What is the rate, egg laying rate? How much? Percentage, yeah. Yield, yeah. Is 80%. So you will have every day from 150 chickens, on average you will have about 110 eggs. Yeah. So it's about 30,000 or 40,000 per year. Yeah. Tehát Tilen megemlítette, hogy habár ugye a zöldségeskert és a juhállomány az ökotanúsított, mind a kettő, maguk a tojótyúkok azok nem ökotanúsítottak, annak ellenére sem, hogy például ökotakarmánnyal eteti őket, és kitért arra is, hogy nagyjából a tojás hozam az 150 tojótyúk esetében naponta olyan körülbelül 100 tojás, tehát nagyjából a 80%-a. So because we only have 150 chickens, we can sell all our eggs without an egg peckery. That is totally legal in Slovenia. The limit is 350 birds. If you have more than that, you need a legal egg packing facility. And we will sell our eggs by boxes of 10. And all of our eggs are sold in our house. So we don't take them anywhere. All the customers, yeah. And they leave their money here. Mm-hmm. So we don't have any work with them. Oh, so they just take yes, and leave the money yeah. there. Mivel 150 tojótyúkot tartanak, ezért saját maguk csomagolják a tojásokat, ilyen 10-es csomagokból, mert Szlovéniában úgy van a szabály, hogy 300 tojótyúktól kell hivatalosan ezt üzemi szinten csinálni, tehát kell lennie egy külön csomagoló üzemnek. És ahogy itt a jobb oldali képen is láthatják, ki vannak így helyezve a tojások, és mellette ott van az a pici kis doboz, tehát lényegében a vásárlók abba hagyják a tojásnak az árát, és csak elviszik a tojást, tehát különösebben még nagyon érintkezés sincsen, hanem így ilyen becsületkasszás rendszerben. So the eggs are quite an important branch of our farm, and we get about from 30 to 40% of our income from eggs. But the important thing is it's not a lot of work for us. It's only on average per year 1.5 hours of work every day. Tehát maga a tojástermelés az egy nagyon fontos ága az ő gazdasági tevékenységüknek, a bevételüknek 30-40%-a jön magából a tojásból, és az is egy fontos szempont, hogy munkamennyiség tekintetében tehát nincsen akkora ráfordításuk. Tilen azt mondja, hogy napi nagyjából 1,5 óra munkából neki megvan ez a bevétele. So sometimes we integrate our sheep with our chickens, or we have them before the chickens, so they take the grass down. But this is a nice combination because of the birds, because of the air predators, because the sheep, or these are the rams, they keep the predators away a bit. És akkor vannak
van olyan, amikor kombinálják a két fajnak a tartását, vagy azt csinálják, hogy először a területre ráengedik a juhokat, és ők lelegelik a területet, és utána engedik rá a tojótyúkokat, hogy még így rendet tegyenek a területen a juhok után, vagy amikor a képen látható együtttartás van, ezek kosok, amik ott vannak a csirkék között, és ez azért nagyon fontos, mert lényegében megvédik a ragadozó madaraktól a tojótyúk állományt. So because we have the snow, sometimes they have to spend the winter inside in a deep litter system like this, like we are today, in a greenhouse. They spend there from 15th of November to 15th of May. És hát mivel Szlovéniában hajlamosak kemény telek, meg nagyon havas telek lenni, ezért ezt az időszakot a tyúkok azok bent töltik egy ilyen mélyalmos tartásban, november 15-től május 15-éig tartják őket zárt helyen. And on 15th of May they are replaced. So they will go into slaughter. We replace every year with the new one. És május 15-én lényegében cserélődik az állomány, tehát a meglévő állomány az vágóhídra kerül, és akkor új tojótyúkok jönnek helyettük. And on 15th of May the tomatoes go into the greenhouse. És május 15-én a helyükre paradicsomok kerülnek. So this is our next operation on the farm. We have 3 of these chicken tractors. And we raise in 4 to 5 batches about 600 birds, meat birds. So it's about 150 per batch. Tehát három ilyen csirketraktoruk van, ebbe 20 csirkéket tartanak, és tehát 150 csirke van egy turnusban, és akkor 5-6 turnus. A 3 különböző traktorban. Our turnuses go from May 15 again, and we finished about November 1st, the last chickens. They are only in our farm in the summer because of the weather. És akkor ezek a turnusok, tehát május 15-től kezdődnek, és november 1-ig tartanak. And you have, so it starts from May 15. 15th of May it starts. And we get 1 kilo birds in our farm because we don't have the infrastructure to get the small birds, and they go directly on pasture the day they arrive on the farm. Tehát, hogy ugye nem csibékkel kezdenek, hanem nagyjából ilyen kilós méretű madarakkal, és azok egyből kihelyezésre kerülnek a legelőkre. So they are about 3 weeks old when they arrive. Nagyjából 3 hetes. This is the only area of this part of the farm that chicken tractors can go, because this is too steep. This is only for the egg layers. Tehát ez a fönti rész, amit most Tilen mutat, itt tudnak ezek a csirketraktorok közlekedni, mert az összes többi az túl meredek, tehát oda csak a tojótyúkokat. Because it's flat, yeah. And we are limited by this space, so we cannot take more chickens if we wanted. We had to go other place. So 600, 700 is about the limit. És hát a terület méret is egy limitáló tényező, mert ugye itt maximum 600-700 csirkét tudnak mozgatni, meg elhelyezni, tehát hogyha ennél többet szeretnének, akkor ahhoz már más területek kellenének. But the nice thing about this piece of land here, it has the trees from the south. So in the intensity of the summer heat, they get shadow from 4 o'clock. And with small chickens, it's very important because they don't get bigger if the temperature is above 35 degrees. Viszont ami előnye ennek a területnek az, hogy itt a délről feljövő fák vannak, ami nyáron viszonylag nagy árnyékot biztosítanak, és ez a csibéknek nagyon-nagyon fontos, hogy nehogy hősokkot kapjanak.
they will not eat if it's too hot. Ha nagyon meleg van, akkor nem esznek. And it's really difficult actually to get 1 kilo birds in the summer in Slovenia, probably everywhere, because the houses that do the chickens will not do them in summer because it's too hot. And in our farm they feel really good. So it's hard sometimes to get them. Tilen azt mondja, hogy Szlovénia szerte nehéz ezeket a kilós méretű madarakat, tehát ezek körülbelül 3 hetes madarakat beszerezni nyáron, mert olyan meleg van, hogy hogy a telepek nem tartják náluk, nem tartják ezeket a méretű madarakat, viszont náluk nagyon jól érzik magukat szabadon. So we can see here some of the tractors, and this is our system for moving them. So we have one pair of wheels for all of them, and we just change the wheels and then we move them. És akkor itt ezen a képen, vagy ezen a két képen azt láthatják, hogy hogyan működnek ezek a traktorok. Összesen 2 pár kerekük van, és akkor ráteszik az egyikre, arrébb húzzák, utána ráteszik a következőre, azt is arrébb húzzák. So here is some of the grass that we like to give our chickens, and the nice thing is we have a lot of clover. Since now we are after 4 years of chickens, we have much more clover in this, and they eat all the clover when we move them to the clover, and it's a lot of protein. And tehát ilyen füvet kapnak, és az a szerencse, hogy nagyon sok hereféle van, főleg mivel white clover. Fehér here, főleg mivel már 4 éve foglalkoznak ezzel a csirketraktorozzással, és a csirkék ezt nagyon-nagyon szeretik, a fehér herét. We did have some problems with predators, foxes or jackals, we don't know. So this helped. We have electricity down here, so now the fox cannot get in. Sometimes you do this if there's a hole or something like that. A ragadozókkal azért meggyűlt a bajuk a rókákkal, vagy a sakálokkal, és az egyik képen látható, hogy kihúztak egy elektromos vezetéket, hogy ne tudjon aláásni a csirketraktornak, ahol meg esetleg már megjelent egy rés, ahol megpróbált beásni, akkor azokat általában betömik. So this is a classical chicken tractor like Salatin or Ridgedale chicken tractor, and they are quite heavy. We don't have any plastic on them. We have aluminium like roof. And now we are trying a new model. And this one is much lighter. It's made out of hoops for vegetable tunnels. But this one is not so stable in wind. But we get most of our wind in the winter. So one week ago we had quite strong winds with what was it, Hurricane Boris? Yeah. You got all the rain, but we got all the wind in the south of the Alps because but yeah. Amiket az első képeken láthattak csirketraktorok, amin ilyen, could you go back to the one with the aluminium roof? Yes. Salatin, Ridgedale. Yeah. Ez a klasszikus Salatin-féle csirketraktor, aminek látszik, hogy alumíniumból van a teteje, viszont ezek eléggé nehezek, és most egy új konstrukcióval kísérleteznek. And could you go to the other one? Ezzel, ami sokkal könnyebb, ez olyan kicsit, mint a fóliasátornak a tetejét, hogyha rátették volna. Lényegesen könnyebb, csak ebbe meg könnyebben belekap a szél, tehát ez... In Hungary you would probably put white on. Yes. But we can put black. Viszont olyan tekintetben meg nekik nem akkora gond, mert alapvetően inkább télen van szeles idő, kivétel az elmúlt időszakot, amikor a Boris ciklonnak köszönhetően mi kaptuk az esőt, ők meg a szelet. So in Slovenia, as a farm, we are legally obliged, because of tax reasons, to grow at least half of the food that we give to our animals in the farm, if we want to operate like as a farm, legally.
Szlovéniában az a szabályozás, ha ők azt akarják, hogy mezőgazdasági termelők lehessenek, és adózás, meg minden, tehát jogi szempontból is mezőgazdasági termelőnek tekintse őket a rendszer, akkor a területük felén lényegében hogyha állatot tartanak, takarmányt kell termelni. Half of your farm. Tehát a mezőgazdasági területük felén kell... Half of the feed has to be grown half on... of the feed, no, that's yes, different. Yes. Szóval tehát a takarmány felét azt legalább saját kezűleg kell előállítaniuk. So we grow, it's not my favorite thing, but we have to grow also the cereals like barley, wheat. We grow fodder peas, rye, things like that. And one of the important thing is, because it's the second in the season, it's buckwheat. We sometimes buckwheat pohanka, I know that one. Yeah. Thank you. I didn't know. So buckwheat it's sown in July and harvested in October. So it's the second crop in the field. So we sometimes feed it to the chickens as well. But it's expensive. Tilen annyira nem szereti ezt a megoldást, de ugye mivel jogszabályilag kötelességük, ezért termelnek gabonanövényeket, tehát termelnek árpát, termelnek búzát, van olyan, hogy takarmányborsót, és akkor itt a végén a pohánkát említette, ugye, amit júliusban vetnek és októberben takarítanak be, de van, amikor csak úgy odaadják a csirkéknek. So as I said, we have to lease all the equipment, everything, the tractors for plowing, everything. So our fields are not a no-till, because in the area where we live, we don't have any equipment nearby for this. So we are not doing no-till. Only in the vegetable garden. Oh, sorry. Yeah. Tehát mivel a műveléshez minden gépet bérelniük kell, tehát akár a szántáshoz, a betakarításhoz, mindenhez bérelniük kell a gépet, ezért nem tudnak no-tilt csinálni, mert az a terület, ahol ők laknak, az ahhoz szükséges gépek nem állnak rendelkezésre. Az egyedüli, ahol no-tilt csinálnak, az lényegében a kertészet. And because the agriculture actually is a bit of a decline in our area because of the high prices of land and so on, nobody is growing wheat or barley anymore or that kind of things. It's mostly silage corn and grass. So it's really hard to get a combine harvester. We have to get it from 30 kilometers away. So sometimes it's really expensive to get if you're the only one that is harvesting, to get a harvester. És mivel az ő régiójukban hanyatlóban van a mezőgazdasági termelés, főleg azért, mert nagyon magasak a földárak, ugye nem állnak azok a gépek rendelkezésre, amik a műveléshez vagy a betakarításhoz kellenek, tehát itt a környékben a gazdák, ők elsősorban silókukoricát termesztenek, silage corn? Corn and grass. Vagy hát lényegében gyepet, és hogyha Tilán mondjuk a saját területének a betakarításához akarnak gépeket, azt 30 kilométerről kéne odahozatni. So this photo is how we process our grain before we give it to the chickens. We don't mill it. We put water on it so it sprouts a bit. So for 24 hours we soak it in water so it's better digestible for birds. Yeah? És itt a jobb alsó képen már az látható, hogy hogyan készítik elő a takarmányt a csirkéknek, hogy ugye nem megőrlik, hanem vízbe áztatják 24 órán keresztül, hogy egy picit kezdjen el csírázni, és akkor itt sokkal könnyebben emészthető a csirkéknek, amikor odaadják. We're doing that for logistic reasons because it's easier for us not to mill it. There's one more step and this is easier for us. Illetve hát a másik oka ennek az lényegében a logisztika, egyszerűbb nekik így megoldani, mint hogyha őröltetnék. And it has one more advantage, this process. The barley will sprout in the grass. So
it doesn't go to waste. Yeah. If they leave it behind, if they don't eat it. Yeah. És még az is az előnye, hogyha tehát amit nem esznek meg a csirkék, tehát ami ott marad a területen, az lényegében ki fog kelni, tehát egyfajta árvakelést ér el ezzel a módszerrel. So the other half of our feed, we get organic pellets. They are imported from Austria because in Slovenia it's really hard to get organic, and we are very close to the Austrian border. And we feed them like mussel shells crushed for calcium. And in the last years, we managed to order a few farmers together, so we get them in big bag. Not the calcium, but the pellets. Yeah. És akkor a takarmánynak a másik fele, amit adnak a csirkéknek, azt Ausztriából importálják, ez lényegében öko takarmány, illetve még különböző ilyen zúzott kagyló vagy csigahéjakat, ugye a kalcium utánpótlásra, és akkor a tavalyi évben sikerült több gazdálkodónak összeállni, és akkor nem egyesével, hanem így együttesen ilyen nagy zsákba tudták a takarmányt megrendelni Ausztriából, és ez így könnyebb volt nekik. So this is just to finish the part around the meat chickens. So this is not a lot of chickens that we grow every year. It was in the beginning more like for family and a few friends, but now we are thinking of expanding it a bit outside, also selling to other people. And the important thing is, but for that we don't have enough space, the restaurant will kill for these chickens. They are very good quality, and our restaurant, you know, appreciates good quality, but we will have to outsource the culling of the birds. So we are talking with a person that will do the culling next year, and it will be like salmonella checked everything, and they charge us about €1 per kilo of birds, which is not a lot for the. We can sell one chicken for approximately €16 or €17. Tehát az egész az elsősorban maguk miatt indult, tehát maga a húscsirke tartást maguk miatt, meg néhány barát miatt kezdték el, viszont szeretné Tilen ezt az egészet bővíteni, főleg azért, mert ugye közelben lévő éttermek azok nagyon jó pénzért vennék át a jó minőségű húscsirkét. Ugye, amit ők maguk nem tudnak megoldani, az maga a vágás, viszont a közelben lenne erre ember, aki ráadásul nem is drágán, tehát egy ilyen körülbelül €1 per kilós áron vágná a csirkéket. Tilenék viszont magát a húst azt olyan nagyjából 16-17 euróért tudnák értékesíteni. Yeah, with the chickens it's about, the costs are about half of the price of chicken, so the feed costs, when you buy the chickens, so they are quite high cost. The nice thing about meat chickens, it's you only work in the summer with them, you have the winter without them. Tehát magánál a húscsirkénél ugye a ráfordítás, amit a gazdálkodó ráfordít, az körülbelül összegében a fele annak, mint amennyiért tudja értékesíteni, és ugye csak nyáron foglalkozik vele, tehát télen nem foglalkoznak húscsirkével. It's quite a nice operation for the farm, it's very profitable, so if we could make it bigger, it would be a lot of money that we could get from this operation. Tehát Tilen azt mondja, hogy ugye nagyon a húscsirketartás az nálunk nagyon profitábilis, úgyhogy sokkal jobban járna vele, hogyha tudná bővíteni ezt az ágazatát. Is it correct? Yes. Yeah? Yes, it's correct.